Radnóti Miklós, Tétova óda. Mióta készülök, hogy elmondjam neked szerelmem rejtett csillagrendszerét. Egy képben csak talán, és csupán a lényeget. De nyüzsgős, áradó vagy bennem, mint a lét. És néha meg olyan, oly biztos és örök, mint kőben a megkövesült csigaház. A holttól círmos éj mozdul fejem fölött, s zizzenve röppenő kis álmokat vadász. S még mindig nem tudom elmondani neked, mit is jelent az nékem, hogyha dolgozom, óvó tekinteted érzem kezem felett. Hasonlat mit sem ér. Felötlik, s eldobom, és holnap az egészet újra kezdem, mert annyit érek én, amennyit ér a szó versemben, s mert ez addig izgat engem, míg csont marad belőlem, s néhány hajcsomó. Fáradt vagy. És én is érzem, hosszú volt a nap. Mit mondjak még? A tárgyak összenéznek, s téged dicsérnek. Zeng egy fél cukordarab az asztalon, és csöpje hull a méznek, s mint szín arany golyó ragyog a terítőn. S magától csendül egy üres vizes pohár. Boldog, mert véled él. S talán lesz még időm, hogy elmondjam, milyen, mikor jöttödre vár. Az álom hullongó sötétje megmegérint, elszáll, majd visszatér a homlokodra. Álmos szemed búcsúzva még felé, mint hajad kibomlik, szétterül lobogva, s elalszol. Pillád hosszú szárnya lebben, kezed párnámra hull, elalvó nyírfa ág. De benned alszom én is. Nem vagy más világ. S idáig hallom én, hogy változik a sok rejtelmes, vékony bölcsvonal. Hűs tenyered.